Sziasztok! Ebben a mai videóban egy Farming Simulator 22-ben lévő mapot fogok nektek bemutatni. Ez a map a kolónia. ...94 fő található rajta. Itt kezditek a gazdaságot. És a 43-as földet kapjátok meg, amin búza van. Na, nézzük meg akkor mi is található, amikor könnyű módban kezditek el. Nagyon szép dombos, amúgy én kifejezetten szeretem ezeket a mapokat. Találhat egy farmsiló. Ez egy Deutz-Fahr Combine. Na de most ezeket a szembelévő területeket is meg tudjuk vásárolni. Viszonylag jó. Nekem kifejezetten tetszik. Most egy párat megveszek belőle. Megnézhessük, hogy hogyan néz ki egy háztáji gazdaság. Sőt, ennyi volt. Megoldjuk. Veszünk fel hitelt. Elég. És akkor még veszünk egy kis járművet, amivel bejárjuk a mapot. Ja, meg még kapunk egy New Hollandot, New Holland traktort. Jaj, és kivételesen rossz fele jöttem. Megpróbálunk itt átvenni. Lát. Hát itt nem lehet átjönni. Nagyon jó. Nem játszottam még én se ezen a mapon. Úgyhogy sajnos. De hogy látom, ez jó régi map. Autókból látom. De ezek az úton, az kicsit érdekes. Mondjuk ez most nem az én földem, szóval próbálunk erdőn köröztül átmenni. Igen, nagyon jó. Így.
jó kis garázsok vannak. Ezt közben elveszem. Úgyhogy fönnmaradt a térkép egy kicsit, mert ezen találtam így is ide. Jó kis garázsok vannak itt. A papa nyírja a füvet. Nagyon komoly. Van itt egy gyűjthető tárgy is. Be is gyűjtöttük. Tovább. És egy nagyon jó kis garázs. Nagyon jó ez a háztáj. Ezt talán, ha jól tudom, meg is vettük. Vagy nem. Érdekes. Ezt beengedjük a autót. Hát ide nem tudunk bemenni. Nagyon komolyan meg van csinálva. Az autó az... Na, található egy kis termelői piac. És nézzünk ide. Nagyon komolyan ki van dolgozva ez a map. Itt meg építkeznek is. Nagyon. Bemegyünk a telepre. Na, itt van egy kis vetőgép. Nagyon jó. Nem nyílt. Hoppá, oké. Kicsit bugzik. Érdekes. Más nincs. Nincs. Tároló. Tudunk ide is nézni. Ja, itt a traktorunk. Ugye itt gondolom vannak állatok. Igen, tehénistál, kis tehénistál. Ide lehet neki beállítani a kaját. Ja, és itt ki tudunk menni hátra is. Komoly map. És itt van egy kis talajlazító. Kombájnhoz az aratószerkezet. És ha minden igaz, akkor ez a mi földünk. Így van. Hát a hozam nem valami jó rajta. De viszonylag jól meg van csinálva. Ezeket a földeket nem értem, miért nem lehet megvenni. Új növény nincs, csak ami az alapjátékban van. Igazából ennyi. Ennyi is lett volna ez a mai videó. Kicsit rövidre sikerült, de ha tetszett, iratkozz fel, nyomj egy lájkot, és írd meg kommentbe, hogy legyen-e még ilyen videó. Legközelebb találkozunk. Sziasztok!